Fiatal egyetemista voltam, tele álmokkal és kihívásokkal. Aznap Austinba tartottam, hogy részt vegyek egy versenyen, amikor hirtelen váratlan fordulatot vett az életem. Brutális baleset történt, frontális ütközés, amely egy pillanat alatt mindent megváltoztatott. Az ütés olyan heves volt, hogy a gerincem 3 helyen eltört. 3 csigolya teljesen megsemmisült, és a csontdarabok a gerincvelőmre nyomódtak. A diagnózis ijesztő volt. Rohantam a sürgősségi osztályra, és 17 órát vártam, mielőtt bármilyen beavatkozást elvégeztem volna. Az orvosok azt mondták, hogy a túlélési esélyem csak 17%. De nem voltam hajlandó elhinni, hogy ez lehet a vég. Fiatal voltam, egészséges, futni készültem egy versenyt. Hogyan halhatott meg így? De a sorsnak más tervei voltak. És akkor valami elképzelhetetlen történt. Tényleg meghaltam. Pontosan emlékszem arra a pillanatra, amikor minden megváltozott. A műtőasztalon feküdtem, amikor éreztem, hogy a testem elsötétül. Addig a pillanatig nem volt szilárd meggyőződésem arról, hogy mi történt a halál után. Agnosztikusként mindig azt gondoltam, hogy egyszerűen megszűntünk létezni, hogy tudatunk eloszlott, mint egy lélegzet, talán összeolvadva a természettel, a széllel, a fákkal. De amit tapasztaltam, teljesen megkérdőjelezte ezt a nézetet. Az első sok az volt, amikor rájöttem, hogy még mindig ott vagyok. A gondolkodásom még mindig aktív volt, az érzékelésem intenzívebbnek tűnt, mint valaha. Világos voltam, tudatos, és ez az új valóság annyira élénk volt, hogy a fizikai testem csak egy tárgynak tűnt, amit ideiglenesen használtam. Az első pillanatokban a testemből történt valami. Az elmém olyan módon tágult ki, amit soha nem képzeltem volna lehetségesnek. Mindent egyszerre láttam. Nem voltak többé fizikai korlátok, mint például a szemek, amelyek csak egy irányba látnak. Valahogy a vízióm teljes, átfogó volt. Figyeltem a sebészeket működés közben. Láttam minden mozdulatukat, minden részletét annak, amit csináltak. Megértettem a szavait, és mindent egyszerre szívtam magamba. Ekkor jöttem rá, hogy nem vagyok egyedül. A műtőasztal lábánál fénylényeket láttam. Akkor még nem azonosítottam őket angyalokként, és a mai napig kényelmesebben nevezem őket így. Tiszta fényű lények. Az általuk kibocsátott energia leírhatatlan volt, mintha folyékony fényből készült köpeny borította volna őket. Nem voltak látható szárnyaik, de ha mégis, akkor úgy tűnt, hogy beágyazódtak ebbe a folyékony energiába. Volt bennük valami ősi, olyan bölcsesség, amely felülmúlt mindent, amit valaha is tapasztaltam. Vonásaik emberi jellegűek voltak, és hajuk lágyan hullott a vállukra, de nem lehetett őket férfiként vagy nőként meghatározni. Egyszerűen lények voltak, és a legérdekesebb dolog a megjelenés volt. A szeme nem csak az arcának egy része volt, hanem tiszta fényből készült, egyfajta kommunikációt sugárzott, amelyhez nem volt szükség szavakra. Az, ahogyan kifejezték magukat, mély hatással volt rám. Nem hangokkal beszéltek, hanem a gondolatok közvetlen átadásával. Olyan volt, mintha minden pillantásuk nem csak szavakat hordozott volna, hanem érzéseket, képeket, megértést. És mi több, volt valami abban, ahogy rám néztek. Olyan intenzív energia, hogy nem csak kommunikált, hanem gyógyított is. Ahogy néztek, éreztem, hogy valami átalakul bennem. Egy gyengébb melegség, egy rezgés, amely végigfutott a spirituális formámon, és valahogy elérte a fizikai testemet is. Ekkor jöttem rá, hogy ezek a lények egy nagyobb okból vannak ott. Ránéztem az idegsebészekre, és rájöttem, hogy fogalmuk sincs, mi folyik körülöttük. A fénylények szinte játékos módon azt mondták nekem, figyeljétek ezt. És akkor egy fényes patak jött ki belőlük, átment az orvosok hátán, és áthaladt a kezükön, beborítva az egész testemet. Abban a pillanatban valami felébredt bennem. Minden kétséget kizáróan tudtam, hogy újra járni fogok. Tudtam, hogy az életem ezzel nem ér véget. És azt is megértettem, hogy valamilyen módon a jelenlétük része ennek a gyógyulási folyamatnak. Abban az időben ennek semmi értelme nem volt számomra. A 90-es évekről beszélünk, amikor az olyan fogalmak, mint a reiki vagy a spirituális energiákon keresztüli gyógyítás ötlete nem voltak olyan népszerűek, mint ma. Soha nem hallottam ilyesmiről. De ott, abban a műtőben éltem át életem legszürreálisabb jelenetét. És ami ezután következett, az még rendkívülibb volt. A csendet egy hang szakította meg, amit soha nem fogok elfelejteni. Ez a folyamatos jel a szívmonitorról, a hang, amely azt jelzi, hogy a szív leállt. Abban a pillanatban rájöttem, hogy a testem halott. És a legfurcsább az volt, hogy nem okozott kétségbeesést. Ránéztem a saját testemre a műtőasztalon, és már nem úgy nézett ki, mint az enyém. Nyitva volt, ki volt téve,
miközben az orvosok kétségbeesetten dolgoztak, hogy visszahozzanak. Láttam, hogy felnyitották a hátamat és a csípőmet, eltávolították a csontokat, hogy rekonstruálják a gerincemet. Egy részem azt gondolta, azt hiszem, jobb, ha nem látod, hogyan próbálnak újraéleszteni. Ez nem lesz menő. Ekkor egyszerűen elmentem. Elhagytam a műtőt, és a kórház folyosóján találtam magam, még mindig eszméletnél, de fizikai test nélkül. A fénylények azt mondták nekem, hogy vissza fogok térni, hogy még mindig van valami számomra a fizikai világban. De abban a pillanatban valami megváltozott bennem. Tényleg vissza kellett mennem. Ekkor éreztem valamit, amit szavakkal lehetetlen leírni. Mély kapcsolat mindazokkal, akikkel valaha találkoztam az életben. Mintha valahogy mindannyiunkat egyetlen energia kapcsolna össze. Ez a tapasztalat meglátott valamit, amit sajnos a legtöbb ember anélkül éle az életben, hogy észrevenné. Egy egész részei vagyunk, és cselekedeteink messze túlmutatnak azon, amit elképzelünk. Rájöttem, hogy az életben mindennek hatása van. Az, hogy hogyan bánunk az emberekkel nap mint nap a szupermarketben, az utcán, az iskolában, a munkahelyen mindez számít. Minden kedves gesztusnak, minden együttérzés pillantásának, minden szeretettel kimondott szónak sokkal nagyobb súlya van, mint azt el tudjuk képzelni. Amikor valamilyen módon megbántunk valakit, ez az energia visszatér hozzánk. És abban a pillanatban, a testemen kívül lebegve, ez az igazság abszolút tisztasággal feltárult. Aztán valami váratlan történt. Elindultam afelé, amit sokan alagútnak hívnak. De számomra ez nem éppen egy alagút volt. Gyors mozgás volt, átmenet, amely egy hatalmas, végtelen térbe vitt, tele fénnyel és csillagokkal. És ismét nem éreztem félelmet. Ha van valami, amit szeretném, ha az emberek megértenének, az a következő. Nincs mitől félni a halálban. Egész életünket félelemben töltjük ettől a gondolattól, de amint átlépjük ezt a határt, rájövünk, hogy ez nem valami szörnyű, hanem inkább egy természetes átmenet egy másik létállapotba. Ekkor éreztem, hogy egy erőteljes jelenlét közeledik. Isten. Abban a pillanatban mindennek értelme volt. Isten nem csak egy alak volt, egy távoli entitás. Ez volt minden. Szeretet volt, fény, abszolút megértés. Ahogy közeledtem, rájöttem, hogy számomra nincs ítélkezés, csak mély elfogadás. Megmutatta nekem a saját életemet. Újra átéltem a fontos pillanatokat, mintha egy belső nézetű filmet néznék. De nem azok a pillanatok voltak, amelyekre számítottam. Nem a nagy eredmények, a kiemelkedés vagy a siker pillanatai voltak. Ők voltak azok, ahol kedves voltam, ahol valóban kapcsolatba kerültem másokkal, ahol a szeretetet választottam az ítélkezés helyett. És akkor rám esett egy súly. 22 évesen kritikus voltam. Szelektív. Úgy ítélkeztem az emberek felett, hogy nem is ismertem őket igazán. És ott, Isten előtt, rájöttem valamire, ami mélyen zavarba hozott. Néhány ember, akit megvetettem az életben, pontosan azok voltak, akik imádkoztak értem. Abban a pillanatban valami megváltozott bennem. Nem akartam tovább így élni. Ha lenne még egy esélyem, megígértem magamnak, hogy másképp fogok nézni az emberekre. Nem csak a hibáit látta, hanem a szívét is. Amint ezek az igazságok napvilágra kerültek, leírhatatlan helyre vittek. Egy gyönyörű táj, ahol minden lüktetett az élettől. A fű vibráló fényben ragyogott, mintha soha nem érintette volna a pusztítás. Ott semmi sem halt meg. Nem volt árnyék, nem volt fájdalom, csak abszolút béke. Lebegve ezen a helyen, üzeneteket kezdtem hallani. Minden irányból jöttek, de úgy visszhangzottak bennem, mintha már a lelkem részei lennének. Csak a szeretet számít. Ez a mondat megismétlődött, mint olyan igazság, amelyet mélyen meg kellett értenem. De egy részem habozott. Istenem, kérlek, adj nekem többet. Ha visszajövök, ennél többre van szükségem. Nagyobb célra van szükségem. Aztán történt valami, ami mindent megváltoztatott. A mennyei táj közepén, a szeretetről szóló abszolút igazság előtt egy új kinyilatkoztatás várt rám. Láttam valakit, aki mindig sokat jelentett nekem, a nagyapámat. Évekkel korábban elment, de most ott volt előttem, sugárzóan és derűsen. Abban a pillanatban, amikor megláttam, hatalmas béke szállt rám. Ekkor jöttem rá valami szépre. Az egyetlen dolog, ami megmaradt közöttünk, az a szeretet volt, amit megosztottunk az életben. Nem volt fájdalom, nem voltak szenvedés vagy betegség emlékei. Nem emlékeztem rá, hogy legyengült volna, mint az elutazása előtti utolsó napokban. Csak a feltétel nélküli szeretet maradt, amely mindig egyesített minket. Eszembe jutottak azok a történetek, amelyeket gyerekkoromban mesélt nekem, azok az idők,
amikor mellettem volt, és támogatott. És abban a pillanatban rájöttem, hogy ez az egyetlen dolog, ami igazán számít. Nem a tulajdon, az eredmények vagy a kudarcok, hanem a kapcsolatok, amelyeket létrehoztunk, a szeretet, amit az emberek szívében hagytunk. Nagyapám gyöngéden rám nézett, és anélkül, hogy bármit is kellett volna mondania, megkérdezte, folytatni akarod? Tudtam, hogy ez mit jelent. Előre tudtam menni, át tudtam menni ezen a fényen, és teljesen egyesülni tudtam az isteni jelenléttel. És habozás nélkül elmentem. Elkezdtem Isten világossága felé haladni. De amikor végre közel értem, rájöttem valamire, amitől elállt a lélegzetem. Isten nem csak jelenlét volt. Ez volt minden. Ez volt a szeretet lényege, egy tiszta és végtelen intelligencia. A fény előtt valami olyat éreztem, amit még soha nem tapasztaltam. Mindent elsöprő szeretet, olyan mély elfogadás, hogy teljesen átalakított. Ez nem az a fajta emberi szeretet volt, ami gyakran feltételekkel és elvárásokkal jár. Abszolút, feltétel nélküli, végtelen szeretet volt, nagyon nehéz szavakkal megmagyarázni. Ha megpróbálnám elmagyarázni, azt mondanám, hogy olyan volt, mintha a szeretet robbanása sújtott volna. Valami olyan intenzív, hogy minden fájdalom és félelem eltűnt. A szerelem igazi, atombombája. Ekkor jutott eszembe egy gondolat. Miért töltjük egész életünket azzal, hogy olyan dolgokban keressük a boldogságot, amelyek végül nem számítanak? Olyan sok időt töltünk elégedetlenül, aggódva a jövőért, az emberek gondolkodásáért, az anyagi eredményekért. De ott, Isten előtt csak a nagyobb jó, a szeretet számított. Abban a pillanatban valami mást éreztem. Az emberek imái, akik megpróbálnak visszahúzni engem. Olyan volt, mintha hangok hívtak volna, tartottak volna, ragaszkodtak volna ahhoz, hogy visszatérjek a fizikai világba. Haboztam. Nem akartam visszamenni. Miután megtapasztalta ezt az isteni jelenlétet, úgy tűnt, hogy a földi életbe való visszatérés gondolatag értelmetlen. Semmi sem hasonlítható ahhoz, amit abban a pillanatban éreztem. De aztán Isten szólt hozzám. Nem szavakkal, hanem a szívemben. Lenéztem, és valami lenyűgözőt láttam. Egy folyó. Hosszú utat tett meg, és partjai mentén emberek sétáltak. Néhányan fényesen ragyogtak, kapcsolódva az isteni fényhez. Másokat azonban árnyék borított. Abban a pillanatban megértettem ennek jelentését. A sötétség, amit néhány ember hordozott, nem valami külső dolog volt. Ez nem büntetés volt, nem elítélés. Félelem volt. A félelem volt az, ami elválasztotta az embereket Isten világosságától. És az egyetlen dolog, amit meg kellett tenniük, hogy kijussanak ebből a sötétségből, az volt, hogy emlékezzenek arra, hogy mindig kapcsolatba léphetnek ezzel a fénnyel. Aztán Isten mutatott nekem valamit, ami meglepett. Az én küldetésem. Tanár leszel. Ez a kinyilatkoztatás meglepett. Tanító? Ennek nem volt értelme számomra. Soha nem akartam tanár lenni. Pénzügyi nehézségek között nőttem fel, és a sikerről alkotott elképzelésem mindig más életet jelentett. A tanítás nem szerepelt a terveim között. Egy pillanatra úgy éreztem, vitatkozni támad kedvem. Nem. Adj nekem egy másik küldetést. Vagy inkább hadd maradjak itt. De ekkor éreztem valami váratlant. Nevetni. Olyan tiszta és szeretetteljes érzés volt, hogy rájöttem valamire. Isten nem erőltet rám semmit. Csak egy olyan utat mutatott nekem, amely értelmet nyer számomra. Egy utat, amely mélyen legbelül mindig is az enyém volt. És mielőtt még egyszer megküzdhettem volna vele, visszadobtak. Az átmenet gyors volt. Egy szempillantás alatt éreztem, hogy egy erő visszahúz. A lelkem visszaszippantott a fizikai testembe, és hirtelen újra ott voltam a műtőasztalon. Kinyitottam a szemem. Visszatértem. Amikor kinyílt a szemem, az első érzés a sok volt. Visszajöttem. Az orvosi berendezések zaja, a műtő ragyogó fényei, a lüktető fájdalom a testeme. Minden távolinak tűnt, mintha még mindig két világ között lennék. Az elmém próbálta feldolgozni a történteket, de valami bennem már tudta. Valami valóságosat tapasztaltam. Valami, ami megváltoztatná az egész életemet. A következő napokban, ahogy felépültem, elkezdtem visszagondolni mindarra, amit átéltem. Ez az élmény nem álom volt, sem hallucináció. Olyan volt, mintha a lelkem olyan tudást kapott volna, amelyet már nem lehet figyelmen kívül hagyni. Most értettem meg, hogy az élet sokkal több, mint ez a fizikai létezés. De ami a legjobban megfogott, az a küldetés volt, amit kaptam. Tanárnak lenni. Eleinte zavart. Miért ez a küldetés? Soha nem gondoltam arra, hogy erre az útra lépjek.
Mindig valami mást akartam, valamit, ami anyagi biztonságot nyújt nekem, ami kivezet abból a nehéz valóságból, amelyben felnőttem. De most mindez jelentéktelennek tűnt. Elkezdtem észrevenni a jeleket. Mindig szerettem tanulni, mélyen megérteni az élet titkait. Mindig is óriási kíváncsiság töltött el a világ és minden működése iránt. De most már nem csak arról volt szó, hogy magamnak tanuljak. Meg kellett osztanom, át kellett adnom, amit átéltem. Idővel megértettem, hogy a tanítás nem csak a fogalmak tanításáról vagy magyarázatáról szól. Az útmutatásról szólt, arról, hogy segítsünk másoknak meglátni valamit, amit ők maguktól nem látnának. Arról szólt, hogy megmutassuk, hogy az életnek nagyobb célja van, hogy mindannyiunkat összekapcsol valami, ami messze túlmutat azon, amit elképzelünk. A felépülésem hosszú volt. Az orvosokat lenyűgözte az a tény, hogy még mindig élek, és még inkább a gyógyulásom előrehaladása. Nem volt orvosi magyarázatuk arra a sebességre, amellyel meggyógyultam. De tudtam, hogy azok a fénylények, az isteni jelenlét, amit éreztem, kulcsszerepet játszottak ebben. Telt múlt az idő, de ez az élmény soha nem hagyott el. Éppen ellenkezőleg, részévé vált annak, aki vagyok. Megtanultam, hogy a halálfélelem alaptalan. Tapasztalataim során soha nem éreztem félelmet. A halál nem vég, hanem átmenet. Nincs magány, nincs üresség, csak szeretet. Megtanultam, hogy amit ebből az életből valójában elveszünk, az nem anyagi javak, címek vagy státusz. Fogjuk a szeretetet, amit megosztunk, a kapcsolatokat, amiket létrehozunk, azt, ahogyan másokkal bánunk. És legfőképpen megtanultam, hogy Isten világossága mindig elérhető. Nem számít, hol vagyunk, mit tettünk, vagy min mentünk keresztül. Ez a fény soha nem alszik ki. Mi vagyunk azok, akik néha eltávolodunk tőle. Küldetésem most már világos volt. Segíteni másoknak emlékezni erre. Visszajöttem, hogy éljek. Tanítani. És kétségkívül ez volt a legnagyobb ajándék, amit kaphattam. Telt múlt az idő, de ez az élmény folytatódott bennem. Ez nem csak egy rendkívüli epizód volt az életemben. Ez egy mélyreható átalakulás volt, amely teljesen megváltoztatta azt, ahogyan a világot, az embereket és mindenekelőtt magamat látom. A baleset előtt azt hittem, hogy az identitásom az eredményeimben, a jövőre vonatkozó terveimben, az ambícióimban van. De ezután a tapasztalat után rájöttem, hogy sokkal többek vagyunk ennél. Lelkek vagyunk egy utazáson, utazók a tanulás útján, akik arra törekszenek, hogy megértsék és emlékezzenek arra, amit valamilyen szinten már tudunk. Szeretetből vagyunk. Tudtam, hogy nem tarthatom meg magamnak. Meg kellett osztanom, tanítanom kellett. És ez az, amit elkezdtem csinálni. Megtanultam, hogy a fájdalom része az ösvénynek, de soha nem vagyunk igazán tehetetlenek. Hogy valami nagyobb vezet minket, még a legnehezebb pillanatokban is. Megtanultam, hogy az élet nem csak arról szól, amit látunk. Sokkal több van annál, mint amit fizikai szemünk érzékelni tud. És hogy egy napon mindannyian emlékezni fogunk erre. De legfőképpen megtanultam, hogy a szeretet az egyetlen dolog, amit magunkkal viszünk. Ez volt az én történetem. Egy élmény, amely örökre megváltoztatta az életemet, és teljesen másképp látta a világot. Soha többé nem voltam ugyanaz. Mindezek után, amit átéltem, megértettem, hogy a halál nem vég, hanem átmenet. És hogy mindenekelőtt a szeretet az egyetlen dolog, ami igazán számít. Ha van valami, amit szeretném, ha elvennél ebből a történetből, az a következő üzenet. Soha nem vagy egyedül. Nem számít, milyen nehéz az utad, valami nagyobb vigyáz rád. Isten, az univerzum, a fény lényei nem számít, milyen néven nevezzük. A lényeg az, hogy ez a kapcsolat mindig is jelen volt és mindig is jelen lesz. Végül semmit sem veszünk el ebből a világból, csak az emlékeinket és a szeretetet, amit megosztunk. Más nem számít. Ez nem tulajdon, nem cím, nem státusz. Ez az, ahogyan élünk, ahogyan másokkal bánunk, ahogyan úgy döntünk, hogy terjesztjük a fényt magunk körül. Tehát, ha egy tanácsot hagyhatok neked, az ez: szeress többet. Mutass szeretetet ma, most. Ne várd meg, amíg eltelik az idő, hogy felismerd a körülötted lévő emberek értékét. Legyél te a fény valakinek az életében. És mielőtt befejezném, szeretném megköszönni, hogy eddig velem maradtatok, hogy meghallgattátok ezt a történetet, és hogy megnyitjátok az elméteket és a szíveteket erre az üzenetre. Ha úgy gondolod, hogy ez a tartalom több embert érinthet meg, iratkozz fel a csatornára, és kapcsold be az értesítéseket. Segít abban, hogy továbbra is ilyen történeteket hozzak. Isten szeret minket.